Sziasztok, kincsódászok, üdv újra a Game Naplón. Most hétvégén kerül megrendezésre a Sea of Thieves 18. szezonjának közösségi hétvégéje, melynek időtartama alatt, azaz január 31 és február 2-a között dupla aranyat és XP-t, valamint egyéb más dolgokat is szerezhetünk. Nézzük is meg, mire számíthatunk. Itt is van a kis cikkünk, ami egy összefoglalót fog tartalmazni a közösségi hétvégéről. Na lássuk. 2025 végén a 17. szezon plusz hónapja miatt, ugye késett az új szezon, erről van itt szó. A következő szezon közösségi hétvégéje kimaradt az év végi menetrendből, de nem felejtettük el, és készen állunk a visszatérésre. A 18. szezon közösségi hétvégéje hamarosan megrendezésre kerül, január 31-től február 2-áig hétfőig, ugye ez délelőtt 11 órát jelent. Szóval készen álltok egy újabb 48 órára, amikor történeteket osztotok meg, közeledtek a céljaitokhoz, és általában véve teljesítitek a besorolást. Érdekes fordítás, de hát nyilván ez ilyen kis bevezető. Lényeg, szombattól hétfő 11-re, délután 11 óráig lesz ez az event. Na nézzük a rewardokat, ugye vannak szokásos ingyenes dolgaink. Először is az ingyenes cuccok. Az esemény alatt bármikor indulhatsz a tengerre, hogy hozzád a legújabb közösségi hétvégi zászlót a gyűjteményedhez, ezúttal a Rising Wave emote-tal párosítva, hogy szinkronizált ünnepléseket és egy rejtett edzésprogramot szervezhess a legénységeddel. Érdekes, tehát kapunk új emote-ot, és természetesen a közösségi hétvége zászlaját. Ugye ez mindig másik színezést kap, amit láthatunk is itt. Ez egész jól néz ki. Egy további jutalom is jár a közösségi szellemcél keretében. Az Ashen Message-in a Battle utazások ismét elérhetőek, ugye ez a üzenet a palackban küldetést jelenti, és ha a játékosok együttesen ambíciózus számú ilyen utazást teljesítenek a közösségi hétvége alatt, mindenki egy extra ajándékot kap a Meridian Hunter dupla csövű pisztoly formájában. Hát igen, akkor ezt megszerezhetjük, valószínű itt lesz róla a kép, igen, itt is van. Ez több, mint valószínű, hogy megkapjuk, mert ugye általában ezeket a célokat úgy lövik be, hogy azért teljesítse a közösség. Mindeközben az esemény alatt az ördögüvöltése környékén a szokásosnál több helyről is lehet szerencseládát szerezni. Igen, tehát az ördögüvöltés az a Devil's Roar, a szerencseláda pedig a Chest of Fortune lesz, amit más módokon is meg tudunk majd szerezni. És ha elég szerencsés vagy és találsz egyet, beválthatod, hogy felold az ördög szerencsekeresője címet, mint egy utolsó közösségi hétvége jutalmat. Igen, tehát bármilyen formában sikerült találnunk egy Chest of Fortune-t és sikeresen eladnunk, akkor kapunk egy ilyen címet pluszban. Itt van a kis képünk, ez az emote, az új emote, ez ugye az új közösségi hétvége zászlaja, ez pedig a plusz reward lehet, a dupla csövű pisztoly. Másodszor a jutalmak is megnőnek. Ha még nem vettél részt, egyszerű a dolgod. A Sea of Thieves streamerek Twitch-en történő nézése fokozatosan és kumulatívan növeli a közösségi küldötti fokozatot, és minden alkalommal, amikor ez növekszik, a játékon belüli szorzó is növekszik az összes játékos számára. Ez pedig arra vonatkozik, hogy igazából semmi más nem kell tennünk, mint nézni Twitch-en élő közvetítéseket, és ez növeli majd a játékban található szorzót, amit kapunk a sikeresen eladott kincseinkért. Igen, és itt szó is van róla. Így kell csinálnunk, itt van a link a Sea of Thieves kategóriához, itt pedig a partnereket lehet megtalálni. Úgyhogy itt körül lehet nézni, hogyha esetleg őket akarjátok megkeresni, vagy megszerezni ezeket a rewardokat. Ezek a szorzók a közösségi hétvége végéig érvényesek, és ha valaki eléri az 5. fokozatot, hát valaki nyilván mindenki, minden játékos a szokásos 2,5-szeres mennyiségű aranyat, hírnevet, szezonális hírnevet, hűséget és CS hírnevet kapja. Csak győződjön meg róla, hogy nyílt tengeren hajózik, hogy a legtöbbet kapja ezekből a bónuszokból. Igen, általában ezek a plusz dolgok ugye Safer Seas-re nem vonatkoznak, tehát mindenképpen High Seas-re kell mennünk, hogyha ezeket meg szeretnénk kapni, ami szerintem teljesen logikus is. Természetesen új Twitch tárgyak is érkeznek, ezek az új Twitch dropok lesznek, amelyek további ösztönzőként szolgálnak a követésért. A január 23 és 30-a között a Sea of Thieves partnerek nézéséhez kötött tárgyhét után a közösségi hétvége időszaka saját tárgykészlettel érkezik, ugye nyilván ez azt jelenti, hogy kapunk új rewardokat, amelyet bármely streamer kínálhat. A vadonatúj Raining Morningstar csizmák és nadrágok is szerepelnek ebben a készletben, valamint további arany és szezonális hírnévdíjak. Szerezz be néhányat. Igen, tehát lesznek Twitch dropok, úgyhogy érdemes nézni a streamereket.
Fusztogatás a hegyekben. Még izgalmasabb zsákmányhelyekre vágysz, mint azok, amelyek egy SM Message in a Battle-lal kezdődnek. Nos, a Pop-Up Plunder becses hagyománya ismét csábításra készített majd ezen a közösségi hétvégén, és egy kis kísérletezés után visszatérünk egy hagyományosabb formátumhoz, azzal a különbséggel, hogy a zsákmánykészlet átalakításon esik át, és minden helyszín az ördög üvöltésén belül lesz, hogy izgalomba hozza mindenkit. Nyilván ez megint a Devil's Throw-ra vonatkozik, és ez mindenképpen azt sejteti, hogy maga a Pop-Up Plunder küldetések is csak és kizárólag Devil's Throw szigeteken fognak megjelenni, ami nyilván azt jelenti, hogy mindenki valószínűleg a Devil's Throw-ban lesz megtalálható, ami mindenképpen jó hír. És ezeket a Pop-Up Plunder küldetéseket pedig nyilván a Sea of Thieves-nek a hivatalos közösségi csatornáin fogjuk találni, és az alapján kell megkeresni ezeket a kincseket. Mint mindig, a közösségi hétvége alatt vitorlát bontó kalózok minden előösnél megtalálhatják az ideiglenes képfalat. Előös az ugye az Outpost még mindig, a képfal pedig ez lesz majd. És van egy másik is, a dívák számára a kaszásrejtek helyén, az pedig Reaper's Hideoutot jelenti, nyilván, és ott is találunk egy kicsit másfajta, azt hiszem egy kicsit másfajta ilyen képfalat. Szállj rá egy percet arra, hogy pózolj hűséges legénységeddel, mutasd meg a legjobb vasárnapi vagy szombati ruhádat, próbáld meg meggyőzni a legújabb háziállatodat, hogy üljön nyugton, akárhogyan is használod, jelölj meg minket a közösségi médiában, hogy megmutasd az eredményt. Hát igen, ez a képfal ez mindig is erre volt jó, hogy ilyen screenshotokat lehessen készíteni, rövid videókat, és természetesen az ingyenes tűzjátékláda sem maradhat el, amit a Merchant Alliance-től tudunk claimelni, és ez valószínűleg igazából ennyi lesz, így van. Tehát igazából a lényeg, hogy a közösségi hétvége január 31-től február 2-a 11 óráig fog tartani, délelőtt, nem este, és kaphatunk bizonyos rewardokat, történjen az akár Twitch-en, vagy csak a játékban való bejelentkezéssel. Úgyhogy sok sikert mindenkinek a közösségi hétvégéhez. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, ha még nem vagytok feliratkozók, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!